A Lilák a Dunaújváros legyőzésével hosszú nyeretlenségi sorozatot törtek meg, azonban Kisvárdán hiába vezettek a szünetben, a második félidőben mindössze 6 gólt szereztek, így végül vereséget szenvedtek. Bencsik Bojana kiemelte, a szezon végén nagyon hiányozhat ez a pontszerzés, azonban most már a Debrecen elleni találkozóra kell koncentrálniuk, ahol fegyelmezetten kell játszaniuk, ha szoros eredményt szeretnének elérni. Most a visszafutásra, a visszarendeződésre kell nagyon nagy hangsúlyt fektetni, mivel nagyon gyorsak, nagyon jönnek ránk minden csapatra. Ebből lövik a góljaiknak legalább a felét, hogy mennek és nekünk ezt meg kell akadályozni, hogy ne kapjunk annyi lerohanásgólt. Már csak 4 mérkőzés van hátra ebből a szezonból, a csabai együttesre pedig 2 nehéz hazai és 2 létfontosságú idegenbeli találkozó vár. Herbert Gábor szerint ugyan a Debrecen számít esélyesebbnek, de készen kell állniuk erre a csatára. Keleti rangadóról van szó, tudjuk jól, és minden nap beszélünk róla, hogy ez mennyire fontos Békéscsabán és a szurkolóinknak, és milyen jelentős dolog a debreceni mérkőzés, úgyhogy ezért is nagyon fontos számunkra. És ki kell mondani, hogy a 2 budapesti idegenbeli mérkőzés pedig élet-halál kérdés. A csabaiak a szezon végén kiesést jelentő 13., míg a debreceniek a 3. helyről várják az összecsapást. A találkozó szombaton 18 órakor kezdődik a Városi Sportcsarnokban, amelyet hétfőn 21 órától felvételről láthatnak majd a 7.tv-n.